Nincsen hangja. De van hangja. Na, töröm, töröm. Nincsen hangja. Levike, töröm, töröm. Nincsen hangja. Tényleg? Csodálatos. Van hang. Van hang? Ah. Utolsó akarom. Szeretném. Szeretek Autósat. utasat. Ki a kedvenced? Nem. Nándi mese? Annyit meséltem. És milyen autósat szeretnél? Hát, nem. Traktort? Nem akarom, hogy És milyen mesét? hát, Madaresat? nem, Kutyásat? nem, Grincset? nem, Akkor nem. Haját! Jön! ott a vonat, igen. Jön! És mit mond a vonat? Sikok, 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 sikok. És az autó hogy megy? A repülő? Ebből jön. Hogy megy a repülő? Du. És hogy megy a mentő? És a tűzoltó? Nino. És a rendőr? Így megy a rendőr. Ez vicces. Vicces volt, Levike? Ha, vicces volt? Ne haragudj.